Mécslászló László Vadócba oltok, hogy szebb legyen a föld. Május Rúzsálló reggel Remény, ígéret, harmat A szélbe fütyörészem a hajnalos vigalmat. Kószálni jött ma kedvem, Apostolok lovára kapok, S vaktában érek egy messzi kis tanyára. A kakas még az olban pitymallatot rikongat, az égbe pacsírta fityet hány éjjé Dalától messzerebben bimbóról bánat szender, A ház előtti kertben a kispatkán egy ember. Apokaliptikus vadformája formája és nézése. A fél szemére vak, és helyén gödör van bésve, Haja nyíratlan, félőz, bozontos, mint szakálla, Bakancsa és kabátja dróttal van összezárva a reggel ráköszöntöm, mert testvérmód kíváncsi vagyok sorsáras kérdem. Mi úgy csinálgat, bácsi? Zord bömbölő beszéde minden zugot betöld. Vadócba rúzsát oltok, hogy szebb legyen a föld. Nagy kert, s amerre nézek, száz rózsa rózsa hátán, ráfutva fára, farra, ribiszkénül salátán, vad összevisszaságban, befonva minden ösvény, s bimbó bomol belőlük özönnel egy sefösvény. Közöttük ül, szemezgete félszent, félig őrülcs beszélni kezd, lemecve egy vadhajtást a tűrül. Az élet mosolyogva szágoldott hajnalhintón, harmatja, csúkja éget minden új ember bimbón. S diplomaták, bitangok öt évig kaszabolták ágyékok szép vetését, a földet letarolták. Fiam, szemem kilőtték. És mit elrontottak ők? Vadócba rúzsát oltok, hogy szebb legyen a föld. Most konferenciáznak a nagy szélhámosok, hogy csírájában megöljék, mi újra él, mozog. S míg lakomákon dőzsöl ki milliókat ölt, vadúcba rúzsát oltok, hogy szebb legyen a föld. Testvéri szánalomból a szívem rádoromból. Bátyám, én lelket oltok az evangéliumból, midőn kobzom, jóságos zenéjű verset költ, vadúcba rózsát oltok, hogy szebb legyen a föld.